A mozgó víznél nincs izgalmasabb látvány. Mit szólna egy kis patakhoz, vagy egy vízeséshez a kertben? A Gardena patakmederelemekkel vagy a kőfóliával rendkívül egyszerű és termésethű patakmedret építhet. A fólia felhasználásával először a patakmedrét modellezze le. Távolítson el minden követ a mederből. Utána bélésanyaggal fedje le a felületet, majd helyezze rá a fóliát. Helyezzen el egy tömlőt a patakmeder szélén, amivel a vizet visszajuttatja a forráshoz. Kösse össze a tömlőt egy Gardena szűrő, patakhajtó szivattyúval, süllyessze el a tóban, és lássa el árammal. Már is indulhat a vízcsobogás a patakban. A patak magasságának és szélességének megfelelően egész sor Gardena szűrős patakhajtó szivattyú kínálkozik, különböző méretekben és teljesítménnyel. Ideálisan használhatók az energiatakarékos, folyamatos üzemelésre. A tópartról vezérelhető kétutas duo modellekkel egyidejűleg üzemeltethet kényelmesen például egy tószűrőt és egy patakhajtót. A vízjátékok elbűvölők és életet visznek a kerti tóba. Nem csak díszítő értékük van, hanem segítenek a tóvíz oxigénnel való ellátásában is. A Gardena kínálatában megtalálja a tóméretnek leginkább megfelelő, nagy teljesítményű vízjátékszivattyút. A Gardena vízjátékszivattyúk változatosan helyezhetők el a vízben. A kihúzható teleszkóprúddal és a praktikus gömbcsuklós megoldással magassága és iránya nagyon egyszerűen állítható. A komfortmodellek speciális vezérlésével a vízjátékok kényelmesen a tó széléről beállíthatók. A tó szélén lévő felszívó szűrő itt kevésbé szennyeződik, és ha szennyezett, könnyebben tisztítható. Minden Gardena vízjátékszivattyú rendelkezik egy második vízkimenettel is, mely külön-külön szabályozható. Hozzá köthetünk például egy vízköpőt. A Gardena szivattyúkat ki- és bekapcsolhatjuk rádiós távirányítóval. A Gardena úszószivattyút vízmélységtől és talajviszonyoktól függetlenül használhatjuk. Minden tónak megvan a maga ökológiai rendszere, amely a környezeti változásokra reagál. Ha követi az alábbi pontokat, nem lesz gondja a tóápolással. Ellenőrizze a vízminőséget rendszeresen. A Gardena tóvízteszt készlettel gyorsan és egyszerűen elvégezhető. Egy pillantásra áttekintheti, hogy a víz rendben van-e. Ha nem, segítenek önnek a Gardena tóápoló eszközei a jó vízminőség visszaállításában. Ápolja tavát éppen olyan intenzíven, mint a kertjét. A Gardena tótisztítóval például a leveleket lehalázhatja. A Gardena tavi ollóval eltávolíthatók az elhervadt virágok, és a Gardena tavi fogószerszámmal mindent megfoghat, ami nem a tóba tartozik. Az algák sem tartozékai a tónak. A Gardena tószűrővel egyszerűen lemerheti a tó felszínről. A Gardena tavi iszapszívóval rendkívül gyorsan és egyszerűen tisztíthatja meg tavát a szennyeződésektől. Az iszapot, fonalas algákat, lombot vagy egyéb növénymaradványokat a praktikus tartozékok segítségével és a nagy szívó teljesítménnyel könnyedén eltávolíthatja. Az újonnan kifejlesztett kétkamrás rendszer gyors, tartós üzemet eredményez, azáltal, hogy a felszívás és az ürítés automatikusan egy munkamenetben történik. A finom szűrőzsákon keresztül a megtisztított vizet egyenesen visszavezetheti a tóba. Az átlátszó felszívócső egyszerűvé teszi a működés és a szennyezettség ellenőrzését. A
A Gardena SR 2000-es ezen kívül nedves porszívóként is használható. A hosszabbító csövek és előtétfúvókák különösen praktikus módon tárolhatók. A fogantyú és a kerekek kényelmes szállítást tesznek lehetővé. A Gardena UVC lámpás tószűrők javítják a vízminőséget. A Gardena nyomásszűrő feltűnés nélkül tisztítja a vizet. Az önálló UVC tótisztítók is védik a halakat a kórokozóktól, és csökkentik az alganövekedést. A Gardena szűrőpatakhajtószivattyúk megszűrik a tó vizét, és emellett a patakot is mozgatják. Fénnyel különös hangulatot varázsolhat a kerti tóba. Gömblámpák a tóparton, úszólámpák, csodálatos fény és köthatások vízjátékkal. Estéről estére újabb variációknak örülhet. A Gardena tavilámpákkal a kertbe és a tóba egyszerűen kialakíthatja a hangulatos megvilágítást. Minden termék előre szerelten kapható, egyszerűen csatlakoztatható. A szerelés olyan egyszerű és biztonságos, hogy még villanyszerelőre sem lesz szüksége. A biztos áramellátás a nagy teljesítményű 12 voltos transformátoron át történik. A Gardena tavilámpákkal kertjét romantikus hangulattal teheti még vonzóbbá. A tóködösítőkészlettel érdekes fény- és köthatásokat érhetünk el. Fantáziája határok nélkül szárnyalhat. A Gardena átfogó termékkínálatot nyújt önnek a tóépítés, tószivattyúk, tóápolás és tódekoráció témákban. Valósítsa meg kerti tóról szőtt álmát most könnyedén. Ebben segít önnek a Gardena Aquamotion.